közérdekű eseményének nyilvánított. E rendezvény összefogja kicsin közösségünk lakosait, hazacsalja azokat, akik szülőfalujuktól távol élik életüket, és örömet szerez kicsiknek, nagyoknak. Ez ad erőt és biztatást a helyi Getván Szlovák Művelődési Egyesület és a Tamási Áron Székely Magyar Művelődési Egyesület tagságának, hogy közösen együttműködve éltetik-e hagyományt már 30 éve. Segítenek ebben a helyi civil szervezetek is, a Matica Szlovácska és a Hertelendi Falvi Önkéntes Tűzoltó Egyesület, meg számos jó barát, akik munkájukkal hozzájárulnak a rendezvény sikeréhez. A kéziaratástól a modern gépekkel végzett munkákig sok év telt el. A változást magunk is észleljük. Idén is már elcsitult a nagy gépek zaja. A gabona magtárakba került, mi pedig az arató ünnepséget üljük hálánk jeléül, hogy megtermett a gabona, nem volt hiába való az aratók odaadó munkája, a mindennapi kenyérért való küzdelme. Vážené publikum, milí hostia, drahí Vojlovičania. Srdečne vás vítame na našom tradičnom podujatí na 30. Vojlovických dožinkových slávností. Toto podujatie spája obyvateľov našej malej komunity, priťahuje domov všetkých tých, ktorí žijú svoj život ďaleko od svojej rodnej dediny a prináša radosť všetkým, mladým a starším. To dáva silu a posilnenie členom Slovenského kultúrno-osvetového spolku Detvan a Maďarského kultúrno-umeleckého spolku Tamási Áron, ktorí už 30 rokov spoločne organizujú tieto slávnosti. Pomáhajú im miestne občianske organizácie Matica Slovenska a dobrovoľný hasičský spolok Vojlovice, ako aj mnohí priatelia, ktorí svojou prácou prispievajú k úspechu tohto podujatia. Od ručného kosenia obilia až po prácu s modernými strojmi prešlo mnoho rokov. Túto zmenu môžeme vidieť aj sami. Aj tento rok už utichol hluk veľkých strojov. Obilie je uložené v sípach a my slavíme sviatok žatvy ako prejav našej vďaky za úrodu. Že obilie prinieslo plody. Že to nebola zbytočná obetavá práca žencov, ani ich každodenný boj za chlieb. Poštovana publiko, dragi gosti, dragi Vojlovčani.